templom tornyokat ejt a tájra egy zuhanó madár. Csikorog a szárnya tövében, a szél egy tűfokára száll. Már nem melegítheti könnyű madártest húsa kiülteget. Takartad a napot, mint zászlók az ünnepel. A napkötöző zenei megközelítése szövegcentrikusabbá vált. Hogyan hoztátok létre ezt a finom egyensúlyt, ahol a dallam nem nyomja le ezt a bihek lelkét, de ő maga is gazdag zenei tér? Szerintem egy kicsit mindig szövegcentrikus volt, amit csináltunk, de arra mindig figyeltünk, hogy a zenei tartalom is ott legyen az egész mellett. Ezt vagy két egymás hátának dőlő oszlopnak tartom, szóval a zenénk instrumentálisan nem állja meg a helyét, ugyanúgy, ahogy a szövegek is önmagukba versként nem működnek, szóval a kettő az megtartja egymást, megtartó közegei egymásnak, és szerintem mindentől kezdve a törekvésünk az mindkettőben az volt, hogy minél gazdagabb és érdekesebb zenei világot teremtsünk, akár a dallamvezetéssel, akár a hangszereléssel, és nekem ugyanúgy a szövegek terén ez volt az ambícióm. Zenei téren mi a hozzá fűzni való ehhez? Nehéz ehhez így konkrétan mit hozzáfűzni, mert az alkotási folyamat közepette ez teljesen magától értetődő, hogy elkezdünk egy gitárötletből felépíteni egy dalt. Tehát, hogy ezt így nehéz, mi ezt nem gondoljuk át konkrétan, hogy most a Gergőnek egy nagyon texturált szövege van, és akkor ehhez egy nagyon texturált dalt szeretnénk írni, tehát, hogy ezek nem, ilyen szempontból nem tudatos folyamatok, úgyhogy ezt ezért nehéz kommentálni. Ugye már megtudhattuk egy másik beszélgetésből, amit nem velünk készült, de hogy a korábbi lemezetek és a mostani egy kicsit, mint a víz és tűz, tehát hogy ebben nem volt semmi tudatosság ebbe a dologba, de hogy amikor mondjuk a nevét, a címét adtátok ennek az utóbbi albumnak, akkor feltűnt már valamikor a tervezőasztalon, hogy akár tulajdonképpen most ilyen elemekre bontva, vagy olyan főelemeket megemlítve készültek el ezek a dolgok, és számítottatok-e arra, hogy erre valaki asszociál esetleg? Igen, ez ugyanaz történt tulajdonképpen mindkét lemez esetén. A Partért kiáltónál is már megvolt az anyag nagy része, amikor láttuk, hogy itt a víz a dalokat összekötő szimbólum, és a napkötözőnél is már igazából le is zártuk a korpuszt, amikor éreztük, hogy itt most olyan a nap körül keringenek a dalok. A munkacíme a lemeznek Napmeleg volt, és sokáig ez volt a befutó cím. Aztán a Napkötőző már azután került mégis bele az anyagba, miután egyszer már lezártuk az egészet, de miután megszületett az a dal, tudtuk, hogy ennek kell lennie a lemez címadó dalának, és ez is nyitja az albumot. Szóval nem volt egy tudatos dolog, de miután letapogattuk ezeket a mintázatokat, azután már volt egy tudatosabb szerkesztői elv az egész mögött, hogy akkor milyen ívet járjanak be a dalok, és hogy lesz egy teljes egész így a lemez. Ti is így érzitek ezt a dolgot? Ez egy ilyen közös koncepció, vagy valakinek van esetleg valami más, vagy volt esetleg bármi más benyomása, miközben születtek ezek a lemezcímek? Címadásban én a magam részéről nem szoktam beleszólni. Szerintem az egy tök jó dolog, hogy a szövegíró álmodja meg a lemeznek a címét. Általában véleményezni szoktam az ötleteket, és ennyi. És szerintem mindannyian ezt csináljuk a zenekarból, de hogy mi nem hozunk ilyen külön ötleteket, hogy nem tudom, én a zene miatt azt gondolom, hogy szarvas kéne, hogy legyen ennek a lemeznek a címe. Nem jelenti azt, hogy nekem lettek volna egyéb ötleteim, én csak meghallgatom, hogy a Gergőnek mi jön, azt véleményezem, hogy szerintem ez nagyon király, vagy lehetne jobb, vagy ilyenek, de ez meg egy tök jó cím volt. Nekem a Napmeleg is nagyon tetszett egyébként. Én abba beleéltem magam már, hogy ez lesz a lemez címe, de aztán meg tökre a helyére került a Napkötözővel is szerintem ez az anyag.
A ti koncertjeitekre nem kikapcsolódni járnak az emberek, vagy hogy körülbelül ez a benyomás van bennem ilyenkor, hanem inkább, hogy van egyfajta ilyen megszólítás az emberekbe, hogy inkább bekapcsolódjanak abba, amit ti csináltok, és veletek együtt éljék át azt a dolgot, és ne egy koncert legyen, amire csak úgy elmennek, és egy kicsit kiengedik a gőzt. Hogy ez egyfajta tudatos dolog, vagy teljesen rossz úton járok, amikor ezek a gondolatok, vagy ezek az érzések merülnek fel bennem egy koncerten? Hát azért én remélem, hogy kikapcsolódni is járnak az emberek a koncertjeinkre, és szerintem a kettő nem zárja ki egymást, hogy egy belső odafigyelésre törekedjenek, közben a koncert ívével egy utat járjanak be, de mellette ki is kapcsoljanak, ez ugyanúgy egy elszakadása mindennapoktól, a valóságtól, úgyhogy szerintem megfér a kettő egymás mellett. Én annyit tennék hozzá, hogy egy ideje az tényleg egyfajta törekvésünk, hogy legyen egyfajta szertartásos jellege a fellépéseknek, és hogy legyen egy olyan íve, amit nem szakítunk meg. Szóval egyre kevesebbet beszélünk a dalok között, inkább zeneileg kötjük őket, és azt nem a mi tisztünk eldönteni, hogy van-e egy szakralitása a koncertjeinknek és a fellépéseinknek, de mivel a dalok hátterében ez ott húzódik, és ezeket a dalokat adjuk elő, ezért mindig a belső törekvésünk az ez irányba való haladás. Egyfajta tudatosság van a dalok felépítése között is akkor, ahogy egy lemezt felépítetek, vagy ahogy egy koncertet előadtok, hogy valami felé el szeretnétek vinni az ott bekapcsolódó embereket? Igen, mind a lemezeknek is van egy íve, koncept albumokról beszélünk, és a fellépéseknél is a műsort azt úgy tesszük össze, hogy bejárjon egy utat, de ott nyilván olyan szempontokat is figyelembe kell venni, hogy akár milyen a lassú és a gyors daloknak a váltakozása, vagy pedig hol tudok éppen áthangolni egy gitárt, vagy a sebő átérni a szintihez, szóval vannak ilyen praktikus részei is, amikor egy koncertműsort összeteszünk. I shed my faith in red. I'll live it there. I'm not saying that I'm right. Just an ocean fell out of my eye. Hogy látjátok, és mi a visszajelzés az emberek felől, hogy a ti koncertjeiteken, a ti dalaitokból ezt a fajta, én nem szeretem egy picit, nekem van egy ilyen félszemettől a spirituális szót, egy picit ilyen elcsépelté vált a mai világban, nagyon sokszor az a benyomásom ezzel, hogy sok embernek olyan dolgok jutnak az eszébe, amit inkább el akarják adni az emberek, ezt a fajta tudatosságot, vagy a tudatos életmódot, vagy a magunkra figyelést, vagy a magunk megtalálását, de hogy ha mondjuk mondhatunk egy ilyet, hogy magára találjon az ember ezekben a dolgokban, hogy magába tekintsen, és ne a külvilágban keresse önmagát. Szokott ilyen visszajelzés lenni, hogy ez így elgondolkodtatja, vagy elindítja egy ilyen úton a hallgatókat? Szoktunk olyan visszajelzéseket kapni, hogy segít a hallgatóknak, mind a koncerten való jelenlét, mind a dalok hallgatása otthon a hétköznapjaikban kapcsolódni önmagukhoz, vagy akár valami náluk nagyobbhoz, de amúgy ez nekünk nem célunk, és nincs olyan ambíciónk, hogy ilyen hatásokat váltsunk ki, szóval nincs egy üzenet, amit át szeretnénk adni. Ilyen szempontból egy viszonylag önző projektnek mondható, de hát, hogy írjuk ezeket a dalokat, és azért csináljuk, hogy legyenek ezek a dalok. Nyilván öröm minden olyan találkozás, amikor kapunk olyan visszacsatolást, hogy hogyan hatottak vissza rájuk ezek a dalok, de nem ezért születnek ezek a dalok, hogy ez a zenekar és ezek a lemezek, ezek nem egy kinyújtott kéz. Legtöbb dalotok olyan, ami szerintem egy kicsit inkább rám megnyugtató hatást gyakorol, de azért vannak olyanok is, aminél egy picit úgy érzem, hogy na erre úgy meg lehet mozdulni, hogy tapasztaltatok már olyat a koncertjeiteken bármikor, amikor valaki egy picit a másik irányba billent egy dalnál, és nem gondoltátok, hogy valakiből azt hozza ki, hogy mondjuk elkezd úgy táncolni, ugrálni, csápolni, mert hogy egy nyugodtabb nótának szántátok, de valamiért belőle ezt hozza ki, és hogyha ez az őszinte, akkor meg örülünk neki, hogy kicsit mást kaptatok vissza a közönségtől, vagy inkább váratlant, de nem mást, váratlant. Közeg volt, vagy fesztivál volt olyan,
ami nem feltétlenül az az alapközeg, ahol mi játszani szoktunk, és oda elmentünk, és mondjuk ott tök máshogy reagáltak ugyanazokra a dalokra, mint a nem lebutítva, vagy kicsinyítve az átlagos fesztiválok, ahol mi játszani szoktunk. És ez egy érdekes élmény volt, de közben meg azon a helyszínen ez tűnt a legtermészetesebb reakciónak, hogy ott például nagyon táncoltak az első 3 sorban, olyan módon, ahogy nem nagyon szoktak a mi koncertjeinken, tehát nálunk inkább ilyen fejbólogatás szokott lenni a maximum, általában állnak egy helyben az emberek, ott meg egy ilyen nagy tánc volt, ami meglepő volt elsőre, és tényleg azon a helyszínen, meg abban a közösségben, meg ez volt a természetes. Úgyhogy ilyen élmények vannak, de olyan emlékem konkrétan nincsen, hogy észrevettem volna egy embert egy közönségbe, aki valahogy nagyon máshogy reagált volna, mint a többiek, de ez nagyrészt azért van, mert általában csukva van a szemem, úgyhogy lehet, hogy szoktak ilyenek lenni, de nekem egy ilyen emlékem van, amikor Londonba játszottunk, és a Season of Singing című dalnál kb. Szerintem 30-an lehettek ott a koncerten, tehát hogy így is túlzok, és az utolsó dalunk volt a Season of Singing, és a dal második fele, hogy így beindult egy kb. Ilyen 40-es, 50-es, kopasz, hózentrógeres férfi, így nekifutott, és mint amikor valaki egy ilyen térden csúszó gólörömöt csinál, egy ilyen térden csúszást csinált, de az ott teljesen abszurd volt, és inadekvát, szóval mi is csodálkoztunk rajta, hogy ez megtörtént. Ugyanazt tudom mondani, hogy a közegtől függ, mert Nagy-Britanniában ez lehet, hogy teljesen bevett dolog egy ilyen koncertnél is. Nekem még egy dolog jutott eszembe, hogy volt egy magyar fesztivál, ahol egy ember egy ilyen lerágott dinnye héjat tartott a feje fölé, szinte az egész koncerten végig, és egy ilyen látszott, hogy mint egy ilyen totem így imádja azt a dinnye héjat. Nekem ő az volt is egy nagy hősöm, szóval, hogy aki tényleg egy ilyen elképesztő lelkesedéssel tud egy dinnye héjat tartani, minden le a kalappal, és ha ez jó zenét tudunk szolgáltatni, akkor nagyon örülünk. Bármikor, amikor ilyet tapasztaltatok, akkor volt olyan, hogy máshogy hatott rátok, vagy mondjuk olyat váltott ki belőletek a színpadon, hogy összenéztek, nevettek egyet, vagy esetleg valamelyik őtök egy picit belefeledkezik ebbe a dologba, és akár elneveti magát, akár a közönség felé, mint egyfajta természetességet így megengedve magának, hogy nem ezt szoktátok meg, de mégis van ilyen. Mondjuk lehúnyott szemmel, nem biztos, hogy ilyen élményed, de ha van, akkor nagyon Nem feltétlenül ilyen, csak azt akartam mondani, hogy szerintem, vagy én magam nevében beszélve, én leginkább magamon vagy egymáson szoktam nevetni, tehát a zenekaron belül. A reakciókon? Nem, valami hülyeségen, ami éppen történik, amit valószínűleg kívülről senki nem vesz észre, csak mi észreveszünk a másikon, hogy éppen majdnem megbotlott a kábelében, vagy mit tudom én, és akkor összemosolygunk. Olyanra nem emlékszem, de hát lehet, hogy volt már olyan, hogy valami nagyon furcsa dolog történt a közönségben, és összemosolyogtunk, de erről így konkrét élményem nincsen, vagy emlékem. Azt tudom, hogy elérzékenyülni szoktam, amikor a szüleimet észreveszem valamilyen koncerten, azért nem is nagyon szeretem őket észrevenni, mert túlzottan elérzékenyülök tőle, de olyan, hogy így valami nagyon vicces volt, és emiatt így elnevettük volna együtt magunkat, talán ilyen nem volt, de javítsatok ki, hogyha volt. Ja, szerintem sem robotok, sem színészek nem vagyunk. Tehát, hogy emiatt benne van az a fajta emberi faktor, hogy igen, meglátunk valamit, elmosolyodunk, egymásra nézünk, elmosolyodunk, de hogy szerintem ez egy tök fontos dolog, mert az ember egyébként sem feltétlenül azért jár koncertre, hogy pontosan ugyanazt hallja, mint ott a lemezen, hanem akár belefér az, hogy itt-ott félrefog az ember, az, hogy van ez, és ezekre sokkal jobban emlékszik,
a koncertlátogató, és én is sokkal jobban emlékszem ezekre a tökéletlenségekre, vagy tehát, hogy szerintem mondjuk akár koncertlátogatóként jobban emlékszem, a zenekar elrontott valamit, meg mondjuk akkor is, hogyha mondjuk én el tudom magamat nevetni egy dolgon, egy koncert közben, az sokkal emlékezetesebb lesz, mint egy tökéletesen lejátszott, perfekt előadás.